Istentől, a mi atyánktól és az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Isten tiszteletünk kezdetén fennállva énekeljük a 90. Zsoltár első két versét, Te benned bíztunk elejétől fogva. Segítségünk, Isten tiszteletünk megáldása és megszentelése az Úrtól van, aki Atya, Fiú, Szentlélek, teljes szent háromság, egy örök igaz Isten. Amen. Halljátok meg Isten igéjét, amely írva van Péter apostol második levelének 3. részében. Az ige szakaszt a gyülekezet helyet foglalva hallgatjuk. Ez már a második levél, szeretteim, amelyet hozzátok írok. Ezekben emlékeztetés által ébrezgetem tiszta gondolkozásotokat, hogy eszetekbe jussanak a szent próféták előre megmondott szavai, és apostolaitoknak az Úrtól és üdvözítőtől kapott parancsolatai. Tudjátok meg elsősorban azt, hogy az utolsó napokban súfolódók támadnak, akik mindenből bűntűznek, akik saját kívánságaik szerint élnek, és ezt kérdezgetik. Hol van az ő eljövetelének ígérete? Mert mióta az atyák elmúltak, minden úgy marad, amit a teremtés kezdetétől fogva van. Mert rejtve marad előttük, szándékosan meg is feledkeznek róla, hogy egek régóta voltak, és föld is, amely vízből és víz által állt elő az Isten szavára. Ezáltal az isteni szó által az akkori világ özönvízzel elárasztva elpusztult, a mostani egek és a föld pedig ugyanezen szó által megkímélve megmaradtak, hogy tűznek tartassanak fenn az ítéletnek és az istentelen emberek pusztulásának napjára. Az az egy azonban ne legyen rejtve előttetek, szeretteim, hogy az Úr előtt egy nap annyi, mint 1000 esztendő, és 1000 esztendő annyi, mint egy nap.
Nem késlekedik az Úr az ígérettel, amit egyesek gondolják, hanem türelmes hozzátok. Mert nem azt akarja, hogy némelyek elvesszenek, hanem azt, hogy mindenki megtérjen. De el fog jönni az Úr napja, mégpedig úgy, mint a tolvaj, amikor az egek recsegve ropogva elmúlnak, az elemek égbe felbomlanak, a föld és a rajta levő alkotások is megégnek. Mivel pedig mindezek így felbomlanak, milyen szentül és kegyesen kell nektek élnetek, akik várjátok és siettetitek az Isten napjának eljövetelét, amikor majd az egek lángolva felbomlanak, és az elemek égbe megolvadnak. De az ő ígérete szerint új eget és új földet várunk, amelyben igazság lakik. Ezért tehát, szeretteim, mint hogy ezeket várjátok, igyekezzetek, hogy ő tisztának és fethetetlennek találjon benneteket békességben. A mi Úrunk hosszú tűrését pedig üdvösnek tartsátok, ahogyan szeretett testvérünk Pál is megírta nektek, a neki adott bölcsesség szerint, szinte minden levélben, amikor ezekről szól. Ezekben van néhány nehezen érthető dolog, amelyeket a tanulatlanok és az álhatatlanok kiforgatnak, mint más írásokat is a maguk vesztére. Ti tehát, szeretteim, mivel előre tudjátok ezt, vigyázzatok, hogy az elvetemültek tévejegései el ne sugorjanak, és saját biztos meggyőződéseteket el ne veszítsétek. Inkább növekedjetek a kegyelemben, és a mi Urunk, üdvözítő Jézus Krisztus Úr ismeretében. Ővé a dicsőség most, és az örökké valóságban. Szervusztok, gyerekek! Sok szeretettel köszöntelek benneteket, úgy de sokan vagytok. Itt még van előhely, hogy ide is ülhettek, akik felnőttek, de a gyermekeket pedig arra kérem, hogy gyertek ide hozzám. Jó? Hallottátok, hogy milyen szépen olvasták fel az igét, hogy ilyen szép lassan és érthetően. Aki felolvasta, én nem is ismerem őt, de én Samu vagyok, hadd mutatkozzam már be. Szia! Szia! Téged hogy hívnak? Szervusz, nagyon örülök neki, hogy hallhattunk téged. Képzeljétek el, hogy Erik fogja, kiket fogsz felkísérni a nagyokat? Erik, nagyon örülök neki. Volt már, hogy fiú kísért fel bennetek? Hogy itt bent? Itt van bent, igen. És ő fogja a nagyobbakat felkísérni. Ez az első alkalom, hogy egy... Ezt most nem értek. Te is itt vagy meg. Igen. Sőt, Erik is. És ő fog a nagyobbakkal felmenni. És ő még olyan nem volt, hogy fiú kísérjen fel. Tehát én azért örülök neki, mert én is fiú vagyok. Aki fiú, tegye már fel a kezét. Nagyon jó. A lányok is tegyék fel a kezüket. Hát, kevesebben vagytok egyel, kettővel így szemre. Úgyhogy nagyon örülök neki, hogy egy fiú kísért fel benneteket. És Erik, te akkor segíteni fogsz ott a gyerekisten tiszteleten? És majd egyszer mesélsz is a gyerekeknek? Azt a mindenit. Erik az első fiú, aki mesélni is tud olyan gyerekisten tiszteleten, tudjátok a mesélős történeteket. Úgyhogy nagyon-nagyon örülünk, Erik, hogy itt vagy közöttünk. Mint első fiú gyerekisten tisztelet segítőt is köszöntünk, meg annak is nagyon örülünk, hogy felolvastad nekünk az igét, mert
Mi fiúk már nagyon vártunk egy fiút. Nagyon örülünk a lányoknak is, úgyhogy az összes lánynak nagyon örülünk. De az, hogy fiúként is segítesz nekünk, ennek nagyon örülünk. Igaz, fiúk, örültök? Lányok, ti is örültök? Aj, nagy mosolyt kaptál itt többekről. Köszönjük szépen ezt. Isten áldása legyen a szolgálaton. És a lányok szolgálatán is. Klára, te leszel majd a kisebbek, úgyhogy Klára fog majd a kisebbekkel menni, Erik pedig a nagyobbakkal. A kisebbek azt jelenti, hogy Bóbi első, második osztály, a nagyobbak pedig a fölött egészen a konfirmációig. A konfirmandusok maradjanak a templomban, őket itt várjuk szeretettel. De mielőtt elmennétek, megáldalak bennetek. Hogy is csináljam, hogy mindenki beleférjen. Kicsit elégül. Gyertek egy kicsit elég. Áldjon meg titeket az Úr, aki teremtette a mennyet és a földet. Amen. Arra kérlek benneteket akkor, hogy a kisebbek fiatalabbak, nem akarokat, a fiatalabbak Klárával, az idősebbek pedig Erikkel menjenek fel. Mi pedig énekeljük a 666. dicséretet, annak minden versét, örök életre. Mennyi édesatyánk, itt állunk előtted időkbe szorítva, határidőkben, késleltetésben, várakozásban, mindabban, amelyben türelmetlenek vagyunk, és szeretnénk előrelépni, egyről a kettőre haladni. Köszönjük neked, hogy ezen a reggelen kitárhatjuk ablakunkat, és az örök élet reggele néz be ezen az ablakon, úgy, mint fénysugár. Köszönjük neked, hogy ebben a szorításban, az idői szorításában az örök élet úgy jelenik meg, mint reggel. És
nem úgy, mint este. Hogy ennek az örök életnek van folytatása. Hogy ez nem egy lezárt állapot, hanem ebben előre tudunk tekinteni, és egész életünk megváltozhat, hogyha felől nézzük mindazt, ami történik velünk. Persze nehezen tudjuk ezt megtenni, hiszen szembesülünk a végességgel, a nemmel és a korlátokkal, a szabályokkal. De te ebbe is beléptél az örökké valóságból, és adtad az örökké valóságot, amelyen keresztül megtapasztalhatjuk azt, hogy lehet értelme annak, ami értelmetlen. Kérünk téged, hogy bocsáss meg nekünk azt, amikor türelmetlenek vagyunk, amikor siettetünk valamit, amikor gyorsan túl akarunk lenni valamin, és adj nekünk időt arra, hogy rád figyelhessünk, arra, hogy mi magunk megváltozzunk, arra, hogy megértsük akaratodat, és azt cselekedhessük. Így kérjük most is szent lelkedet, mutass nekünk utat. Amen. Ige hirdetésre készülve az 548. dicséret első és második versét énekeljük, jelkérjük Isten áldott szent lelkét. Igehirdetésünk alapigéjét a már felolvasott ige szakaszból, Péter második levelének 3. részéből olvasom a 9. verset. Nem késlekedik az Úr az ígérettel, amint egyesek gondolják, hanem türelmes hozzátok, mert nem azt akarja, hogy némelyek elvesszenek, hanem azt, hogy mindenki megtérjen. Amen. De jó, hogy senkinek nem kell sietni sehova, mert nem késlekedik az Úr. Egy pillanatra engedjük el azokat az időket, amik hajtanak minket. Ott van az óra, látom azt is, de hadd engedjem el, és hadd legyünk csöndben, hadd érezzük át annak a nagyszerűségét, hogy valami most nem telik, ami állandóan telik. Az idő. Az idő, amiből kevés van. Mert ez a vasárnap, amit most ünneplünk, ez az örökké valóság vasárnapja. Ez az
advent előtti utolsó vasárnap. Ez lényegében az egyházi évnek az utolsó vasárnapja, amikor elindul jövő héten a következő év, egyházi év advent első vasárnapjával, és belépünk decemberbe, és már össze is rezzentetek, igaz, hogy már itt van december, már ez az adventi időszak, már itt van, már elérkezett. És ezen az őszi vasárnap, amikor Istenre figyelhetünk, nem az időire figyelünk, hanem az örökkévalóságra, és arra, hogy az örökkévaló belépett az időbe, és ismeri mindazt a sürgetést, mindazt, amit érzünk a késéssel kapcsolatban, a várakozással kapcsolatban, a határidőkkel kapcsolatban, ami nyomaz benneteket. Ismeri Isten, aki maga örökkévaló. Örök élet vasárnapja, amikor egy őszi vasárnap, ezen a vasárnap emlékezünk az elmúlásra, az elmentekre, ugyanakkor ebben az emlékezésben előre is tekintünk, előre Krisztus eljövetelére, az adventi időszakra. Örök élet vasárnapja, amelyen Péter második levelét olvassuk, a harmadik részt, ami fura módon a bibliaolvasó kalauzó szerinti kijelölt igeszakasz, de az evangélikus útmutató szerinti igeszakasz is felolvasásra, mintha összeérne ez a két útmutató, két vezérfonal, és arra mutatna rá, ami Péter második levelében az egyik legnagyobb kérdés, hogy mikor jön már el. Hogy hol van már Krisztus. És azért áll közel hozzám Péter második levele, mert túl van azon a hirtelen várakozáson és azon a sürgetésen, amiben az első atyák voltak, hogy még a mi életünkben el fog jönni Krisztus, még úgy metszem ezt a szőlőt, hogy ennek a terméséből újra fogok vele inni, ahogyan ígérte, hogy elment, és egy felhőt akart el, de már látom azt a felhőt ott a horizonton, hát ha abban jön vissza Krisztus, hogy még most, azonnal, maranata, jöjjön Uram Jézus, hogy légy itt, Uram. Péter második levele, amely így kezdődik, hogy ez már a második levél, és ezzel az egy mondattal már jelzést, hogy már írtam egyet, de írnom kell még egyet, ez már a második levél. Szeretteim, amit írok nektek, és azt mondja, hozzátok írok, ezekben emlékeztetés által ébrezgetem tiszta gondolkozásotokat, hogy ez a második levél még emlékeztetés. Ti szoktatok kapni emlékeztetőt? Szoktak emlékeztetni benneteket arra, hogy hú, ezt meg kellene csinálni, vagy még rosszabb, ezt meg kellett volna csinálni, csak elkészül. Szoktatok emlékeztetőt kapni e-mailben, hogy néha jön egy e-mail, hogy az elmúlt héten ennyi levelet kaptam, emlékeztetben engem arra, hogy ezeket meg kell válaszolnom, vagy a telefonon pittyek, hogy ez és ez következik, mert a naptár úgy van beállítva, hogy emlékeztetőt küld előtte 3 nappal, 1 nappal, 1 órával, és így tornyosulnak az emlékeztetők. Péter második levele pittyegeti az első keresztényeket emlékeztetéssel. Emlékeztetlek benneteket, hogy ébresszen a tiszta gondolkozásotokat, hogy az Úr ígéretei azok állnak. És lehet, hogy azt gondolják többen, hogy ez késik, sőt, azt gondolják, hogy ez be sem fog teljesülni. Emlékeztetlek benneteket, ahogyan Pál is megírta. És ebben az emlékeztetésben utal is a késésre. Mint hogyha lennének olyanok, akik azt gondolják, hogy jó, én is szoktam késni, de úgy tűnik Isten állandó késésben van. Hogy az örökkévalónak nem jár az órája, mert egyébként minek is járna az órája, hogy már itt kellene lennie annak, amit megígért, hol van az ígéret, hol teljesül be, hol lesz már mindennek vége, ami vontatott, hol lesz már mindennek vége, aminek el kellene, hogy jöjjön, hogy hol lesz már az az időszak, amikor beteljesül az, aminek be kell teljesülni. Ahogy a csúfolódók mondják, ahogy olvastok is, hol van az ő eljövetelének ígérete? Mert mióta az atyák elhunytak, minden úgy maradt, amint a teremtés kezdetétől fogva van, úgyse fog itt semmi változni, mondják ők, és utalnak az atyákra, akik nem az ősatyák, hanem az első keresztény nemzedék.
Péter második levele túl van az első keresztény nemzedéken. Azokon, akik azt gondolták, hogy még az ő életükben vissza fog jönni Krisztus, és lám nem jött vissza. Így Péter levele, miközben emlékeztet, előre is mutat. Amikor erről ír, hogy Isten nem késlekedik az Úr az ígérettel, azt azért írhatja, mert az Úr, aki az örökké valóságban van, egészen másképp látja azt az időt, amiben mi vagyunk. Nyilván, hiszen örökké valóságban van. És mi, amikor az örökké valóságról gondolkodunk, örök élet vasárnapján is, azon gondolkodunk, hogyan lehetne abból az időiből elképzelni az örökké valóságot, ami megragadhatatlan. És a mi idői voltunkon keresztül, hogy múlnak a percek, a napok, a hetek, a hónapok és az évek, hogyan lehetne megragadni, hogyan lehetne belépni az örökké valóságba. És talán nem is nagyon lehet másképp, csak a hiten keresztül megragadni azt, ahogy Péter is írja, hogy Isten ebből az örökké valóságból belép az időibe, és ez teljesen más, mint amikor mi képzeljük el az időiből az örökké valót. Az utolsó mondata, a levelének az utolsó mondata és a fejezetnek a vége, övé a dicsőség most is az örökké valóságban, és ezzel ki is tekint mindarra, amire emlékeztetett minket. Mert jó az emlékeztetésben, még jobb a bátorítás. Hogy ő úgy tud emlékeztetni, ez a levélben minket, hogy közben bátorít is arra. Bátorít, amiben nagyon sokszor elgyengülünk, és amire nehezen tudunk várni. Mert általában nehezen tudunk várni. Utáljuk a késést. Dunakeszi vonat állja. Valaki mesélte, hogy várt a vonatra, és kiírták, hogy késik 11 percet. Sajnálom, ismeri ezt a jelzést, ti is ismeritek. Le is mondja. Az volt a rossz, hogy mikor nem 15 perc múlva a peromra, bemondták, hogy még 15 percet késik. És utána ezt még egyszer. Nem is az volt a baj, hogy késik, hanem hogy a késésnek a hirdetése is késett. És ez a dupla késés, ez nagyon-nagyon hosszan. De vannak olyanok, akik egyáltalán nem érzik a késést. Vannak olyan emberek, akik nem zavarnak, és már az utolsó pillanatban vagyunk. És nem nem lehet, ő is ismereti ezt. Egy édesanyja, egy kolléganő mesélte, hogy az ő náluk olyan, hogy őt nem zavarja semmi, hogy az egyik család már éppen a kintőnő, és már bennülnek a kocsiba, amikor ő még fogat most. És azt sem zavarja, hogy minden utolsó pillanatban történik. Persze mindenki segíti őt arra, hogy eljusson időbe arra a helyre, ahova kell. De azt mondta a kolléganő, hogy egyszer kipróbálták, hogy nem noszogatják. Meg volt, hogy mikor kezdődik az edzésének az időpontja, kajak edzésre, nem? És azt mondták, hogy készülj el, ekkor indulunk, és akkor megyünk ki, mert oda kell, hogy jöjj az edzésre. És ugyanilyen komótosan, lassan, a késést egyáltalán nem érzékelve, a siettetést egyáltalán nem érezve, elkészült, elment az edzésre, és látta, ahogy az egész csapat a kajakból integet vissza neki, aki a móró volt, és nem fordultak vissza, és ott összerögött és sírt. Látta azt, végre megérezte, hogy mit jelent a késés. Nagyon fontos az, hogy abban az években, abban az időben, amiben vagyunk, hogyan éljük meg a késést, hogyan éljük meg a várakozást. Miközben vonatra várakozunk, eseményekre várakozunk, lehet, hogy betegek vagyunk, és időpontra várunk, lehet, hogy kezelésre, vagy akár műtétre várunk, és a sorban ott vagyunk, és valami hihetetlen hosszú időket mondanak, és ekközben tudják, hogy mi vagyunk mindannyian páciensek. És ez a páciens szó a latinban azt jelenti, hogy az, aki tud várni, aki türelmes, patient az angolban, ugyanaz a szó, az, aki várakozni képes, és várakoznia kell, és tűrnie kell. Ezt a páciensséget érezzük, nem csak az egészségünkben, hanem a mindennapokban is. De Péter, miközben ismeri a páciensséget, a hosszú tűrést, a késlekedést, ismeri ezeket az érzéseket, és emlékeztet is bennünket, bátorít is. Azt mondja,
de az ő ígérete szerint új jeget és új földet várunk, amelyben igazság is lakik. Nem késlekedik az Úr, mondja. Nem késlekedik az Úr az ígérettel, amit egyesek gondolják, hanem türelmes hozzátok. Mert nem azt akarja, hogy némelyek elvesztenek, hanem azt, hogy mindenki megtérjen, még célt is ad ennek a késlekedésnek, amit mi késlekedésnek élünk meg. De ez Isten tulajdonságához tartozik, az ő istenségéhez tartozik, ahogy Jóel próféta is mondja, ennek a türelemnek és ennek a késlekedésnek oka van. Még most is így szól az Úr, mondja Jóel próféta második részében, térjetek meg hozzám teljes szívvel, böjtölve, sírva és gyászolva. Szíveteket szaggassátok meg, ne ruháitokat. Úgy térjetek meg Istenetekhez, az Úrhoz. Mert kegyelmes és irgalmas ő, türelme hosszú, szeretete nagy, és visszavonhatja még a veszedelmet. Ezért késik az Úr, hogy legyen ideje mindenkinek felismerni azt, hogy az Úr vár, türelmes és szeret. És ez a türelem és a szeretet összekapcsolódik. És ha ez nem kapcsolódik össze, akkor az van, amiről Péter beszél, hogy sürgetjük és sietetjük az Urat, de nem késlekedik az Úr az ő ígéretével, ahogy egyesek gondolják. És ahogy egyesek gondolják, lényegében tényleg úgy múlik az idő. Nagyon fura, hogy mindenkinek más időérzéke van, más órája van. Akiknek itt órája van, akár a karjukon, vagy akár a telefonon, bármennyire is furcsa, ugyanazt mutatja, pedig egy kicsit mindegyik óra másképp jár. A fizikában, és ez nem csak a mi szubjektív érzésünk, nem csak a mi személyességünk, ahogyan egyesek gondolják, hogy Péter mondja, hanem tényleg minden óra egy kicsit másképpen jár, mert az, hogy múlik az idő, ezt csak azért tudjuk, mert mérjük az időt. Ha nem mérjük az időt, akkor nem múlna az idő. Úgy múlik az idő, hogy az óra mutatója az egyik helyről a másikra lépes. Ahogyan az óra gondolja, és ahogyan mi egyesek gondoljuk, úgy múlik a mi időnk is. Nagyon fura, hogy ebben a világban, egy olyan világban élünk, amiben a fizikai törvények meghatározzák azt, hogy hol vagyunk, hova megyünk, hogy mi esik le, hogyan mozognak a dolgok, hogyan világítunk, hogyan lesz világosan, hogyan látunk, és ezek a fizikai törvények azt mondják a fizikusok, hogy az időre invariánsak. Ez azt jelenti, hogy ami megtörténik, az minden további nélkül újra megtörténhetne, hogyha lehetne. Például az, hogy iszok egy kort vizet. Ezek a vízcseppek, amiket megittam, ezek már itt vannak a gyomromban, lementek, és visszakerülhetnének a pohárba. Minden probléma nélkül, ami a fizikai törvényeket illeti. A probléma az, hogy ezek a vízcseppek már nem itt vannak, lehet, hogy éppen ott vannak, csak kapjátok el őket, hogy tegyük vissza a pohárba, de nem tudjuk, mert a világ, ahogyan működik, az egyik állapotból a másikba lépve a rendezetlenség növekszik. Ezt entrópiának hívják. Ez azt jelenti, hogy az idő egyszerűen csak azért telik, mert az egyik állapotból a másik állapotba eljutva annyira sok minden változik meg, és annyira bonyolult a világunk, hogy nem tudjuk visszacsinálni ezt. Nem tudunk visszalépni oda, bár a fizika törvényei megengednék ezt, csak annyi mindent kellene megváltoztatni az egyik pillanatról a másikra, annyi minden változik, akár ebben a templomban is. Mindazt, amit lélegzünk, amit gondolunk, amit sóhajtunk, amit mozgunk, hogy nem tudjuk azt az előző pillanatot visszacsinálni. Nem tudunk abba visszalépni. Egyedül Isten az, aki belép az örökké valóságból az időbe. És ezzel része lesz a várakozásnak. Része lesz annak, ahogyan iszunk a vízből, ahogyan gondolkodunk, ahogy beszélünk. Része lesz annak a várakozásnak, ahogyan várakozol a vonatra. És része lesz annak a késésnek is, amikor elkésel valamiről. És Eberhard Miguel írja azt, hogy egy kortárs teológus, hogy része lesz annak a türelemnek, amit a páciensség jelzés, amiben várakozunk. Beteg leszünk.
és páciens lesz abban az értelemben, hogy ő is belép ebbe az időbe, és nem azonnal történik az üdvösség. Jézus, amikor megszületik, és amire emlékezünk, utána el kell tennie 30 évnek, amíg eljön húsvét, karácsonytól húsvétig. És persze sokat gondolkozunk azon, hogy mi történhet ebben a 30 évben, mit csinál, és találgatunk, de önmagában vegyük észre, hogy az, hogy 30 év eltelik, az azt jelenti, hogy 30 évig, annyi percig, másodpercig, amíg a 30 év eltelik, részese lesz ennek a világnak. És tudja azt, hogy mikor jön el az ő ideje. A Kánában és az első csodánál még nem jött el az idő, és ezt többször is mondja, és ezt azért teszi, hogy ő maga is részese legyen annak, amit mi késésnek és késlekedésnek élünk meg. Hogy ismerje mindazt, ami gyötörtünk. Hogy tudja azt, hogy mit jelent várakozni, hogy türelmetlenül várakozni. Hogy tudja azt, hogy mit jelent azt, amikor azt mondod, hogy csöndben van Isten, és nem szól hozzám. Hogy késlekedik az ígérettel. Az, hogy nem azonnal történik az üdvösség, és nem egy pillanatra történik meg, hanem ez időben elhúzódik, 33 évig volt közöttünk ebben az időig, az örökkévaló ennyi ideig volt ebben az időben, amiben nagyon sok pillanatot ismerünk, de még többet nem ismerünk, mert csak telik. Ez azt jelenti, hogy ismeri mindazt, ami benned van, ismeri a türelmetlenséget, és ismeri azt a vágyat is, hogy bárcsak itt lenne már, bárcsak beteljesedne az, amit az Úr ígér. Időt ad, de ő ezzel maga is az idői része lesz. Türelmes Isten, de ő maga is a türelem lesz. Páciens lesz, és elszenvedi az időit, a visszafordíthatatlan. Azzal, hogy úgy ismerjük őt, mint szeretet, úgy is ismerjük őt, mint aki türelem. Szabó Magda 2002-ben egy befejezetlen regényében, aminek lehetett volna folytatása, de mégse lett. És talán azt gondolom, hogy jobb is, hogy nem lett, mert nyitott maradt. Nyitott maradt az örökkévalóság, de az a regény, aminek az a cím, hogy Üregviszés. Ez egy életrajzi regénynek indult, életrajzi regény is, 1917 és 1935 között mutatja be azt a korszakot az írónő saját szemével, élményeivel, és ebben írja azt, hogy ha baj van, sose embert kérdez, mindig csak Istenit. Az ember esetleg téved, Isten soha, legfeljebb saját érdekében, saját érdekedben késik a válasszal. Saját érdekedben késik a válasszal. Mert Isten olyan, aki megvárja azt, hogy ne csak a fejed, és ne csak a biológiai testet, hanem a lelked is kész legyen arra, amit megígért. Sőt, megvárja azt is, hogy a környezetet is kész legyen. Lehet, hogy valaki más miatt kell most várni. Lehet, hogy nem magad miatt. És azért kell, hogy úgy teljesedjen be, hogy az egész világra tekintettel mindenki üdvözüljön. Ez a vágy, ez a cél, hogy mindenki üdvözüljön, és mindenki megismeri őt. Ez azt is jelenti, hogy mindenkinek türelmesnek kell lenni. Neked is, nekem is, mindannyiunknak. Mert az Isten se nem siet, se nem késik, de elérkezik. Ámen. Igehirdetés a válaszolva énekeljük az 548. dicséret 3. és 4. versét. Ó szeretet, árazd ránk minket. Oh
Örökkévaló Isten, élet-halál Ura, jó Istenem, ne engedd felednem, hogy utas vagyok-e világon, vándorló népedek tagja. Ne engedd felednem, hogy nekem is át kell mennem a halál szoros kapuján egyedül. Tégy készé az elmenetelre, Uram. Tégy szabaddá földi kincsek imádatától, hogy könnyű szívvel távozhassam. Tégy függetlenné, hogy ne ragaszkodjam senkihez jobban, mint te hozzá. Segíts elrendeznem dolgaimat, ami idő van itt. Adj erőt a bocsánatkéréshez most, és a bocsánatadáshoz most. Szabadíts meg a félelemtől, hogy ne rettegjek az ismeretlentől, és a döntő pillanatban is rád, ismerősömre gondolhassak. Adj türelmet, hogy elviseljem mindazt, ami halálomat megelőzi. Adj bátor hitet, tárgölelésű szeretetet, türelmet, jó reménységet, ha a nemre, a végre gondolok. Adj vigasztalást, amikor látom ezt a nagy nemet és ezt a halált, ami mellett meg kellett állnom az elmúlt héten. Kérlek, adj vigaszt a gyászolóknak. Köszönöm, hogy hozzád készülhetek, és majd örökké veled lehetek a mennyei gyülekezetben. Köszönöm, hogy munkatársad lehetek itt, és örökké dicsérhetlek az örökké valóságban. Emlékeztes halálomra gyakran, és kérlek, emlékeztes örök életemre még gyakrabban. Hallgass meg csendben elmondott imámat. Mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Helyüket elfoglalva hallgassuk meg a hirdetéseket. Jövő vasárnap fél 9-kor barátsági imateremben, 10 órakor pedig itt a templomban tartunk Isten tiszteletet. Hirdetjük rendszeres alkalmainkat, melyet a takarékosság jegyében itt a Kármiának tiszteletet. Csütörtökön fél 10 órakor találkozunk az Alagit és a Dunaparti Bibliakör. 11 órától a Bibliakör, a Steó Gábor öreg otthonban lesz. Csütörtökön 5 órakor konfirmációs órát tartunk, szintén csütörtökön 6 órától Biblia órát tartunk. Este 8 órakor találkozunk az arándokcsoport, pénteken fél héttől ifig tartunk. Vasárnap 9 órakor kóruspróba, vasárnap az Ölgöntányi Szeretet Otthonba indulunk, látogatunk el fél 10-kor indulunk. Szeretettel várunk minden itt tanuló gyermeket adventi kézműveskedésre jövő vasárnap 11 órától az Isten tisztelet után. Jövő vasárnap délután 5 órakor adventi éneklős, dicsőítő alkalmat tartunk, amelyre szeretettel várunk mindenkit. Hirdetjük a testvéreknek, hogy felnőttek konfirmációs felkészítője
2024. januárjában indul, az első találkozó január 13-án szombaton lesz. Jelentkezni online lehet, illetve istentisztelet után személyesen az lelkészetnek. Tegnap templomtakarítást tartottunk itt a Kálmán János utcában és a Barátság úton is. Köszönjük szépen a testvéreknek a sok segítséget. 2024-es évre vonatkozó bibliaolvasó kalauz, a református naptár, egyéb kiadványok igényüket kérjük szépen a honlapon december 5-éig jelezni, hogy azok még karácsony előtt megérkezhessenek. Akinek nincs internet hozzáférése, istentisztelet után a irodában is feliratkozhatnak. Korábbi évekhez hasonlóan cipős doboz akciót hirdetünk a gyülekezetben. Ennek keretében a Kárpátalján lévő Szolyvai magyar ajtú óvodáját támogatjuk, ahová 9 kisfiú, 8 kislány és az ott dolgozók számára továbbítanánk ajándékokat. Az ott élő gyülekezet számára pénzadományt kérünk szépen a Szolyvai támogatás megjelöléssel, amelyből talpos élelmiszert vásároljuk. Az adományokat kérjük, hogy jövő vasárnapig juttassák el hozzánk, további információkat nálam, illetve a Görgei Katalin Presbiter rajta. Megérkeztek a Füzesgyarmati Református Egyházközség Sóvirágon égészetéből a mézes üvegek, a mézára 2500 forint, a méz vásárlásával a Füzesgyarmati gyülekezetet támogatjuk. Folyóvíz mellé ültetett facimmel megjelent gyülekezet történeti könyvünket a lelkész hivatalban vásárolhatják meg a testvérek. Szomorú szívvel, de Isten akaratával keresve a vigasztalást hirdetjük a testvéreknek, hogy a héten 200 kellett megállunk a vatal mellett. Elbúcsúztunk Pallai Sándorné, Szép Irma testvérünktől, aki 92 évet élt. Isten vigasztaló üzenetét a 33. Zsoltár 22. verséből hirdetjük. Maradjon velünk, Uram, szereteted, mert mi is benned reménykedünk. Utolsó földi útjára kísértük Kávási Miklósné, az időnyi testvérünket, aki 84 éves élt. A ravatal mellett Malakiás próféta könyvének a 3. részéből hirdettük Isten üzenetét. Fölragyog majd az igazság a számotokra, akik nevemet kéritek, és sugarai gyógyulást hoznak. Isten vigasztalását kérjük a szavakra. Hirdetjük az adakozást a testvéreknek, állapostól szavaival, jókedvű adakozók, szerető Isten. Kérjük szépen a testvéreinket, hogy segítsenek a megnövekedett rezsiköltségek fedezésében, valamint kérjük, hogy ne feledkezzenek el az egyház fenntartójáról. Legyen Jézus Krisztus, amit